Az igen. Olyan agilis lett a kis hölgy, hogy csak na. Hogy csak na. Jó, itt még nem tudunk fejleszteni. Zsír! Maximálisan agilis. Maximilian. Jó. Ott azt? Szerintem úgy. Jó napot kívánok, én vagyok az Refugi. Akkor innentől csak damage meg HP. Hát a damage miatt ment az agilitás ennyire. De várjál most akkor erre. Jó, mindenképp bejövünk ide. Vannak ilyen különleges tárgyak. Lokkolva van. Hát felháborító, nekem azt ki kell nyitnom. Mi ez? Examináció. Question Mr. Marat. Egy véres köpönyeg. Amit találtunk ott. Ez pedig egy Echo. Ez a király, meg a Jacques Fos a bolondos. Look at them parading around like peacocks. These scoundrels, rotten to their very core. See how they proudly display their vices and shameful privileges, tirelessly working to drag morality through the mud, trampling on itself. The Queen is said to have read your liaison before her husband banned it. It's hilarious, isn't it? I'm not surprised. No matter how hard I work to denounce their immoral practices, the aristocrats saw my novel as nothing more than a light-hearted bit of fluff. How naive I was to imagine that my pen could slice away the gangrene of their debauchery. Well, fortunately, you have more than one string to your bow, mon capitaine. Mon capitaine. Oké. Ott is van valami amúgy. The page from a patriot's diary. The time has come for what I sure to be a deceives battle. Hardened by the weeks spent in the underground, we are now ready to defend Montmartre, our last stronghold. Viva la France, viva Louis Philippe, King of France. Ő volt az áruló? Továbbra se tudjuk ezt kinyitni. Ezt viszont igen. Mógus professzor volt amúgy, igen. Marat, más néven Mógus professzor. Mandarin, doublet és hat. Na lássuk ezek mit tudnak. Nem mint hogyha le akarnánk cserélni azt, ami most van. Oké, ez leginkább loot chance-et növel, illetve flame resistance rad. A másik pedig... Hát ennek a testvére, hogy így mondjam, annak a setnek a része. Oké, hát itt büdös van, ezt onnan is lehet tudni, hogy nagyon sok légy terjeng és zümmögnek itt a fülünkbe, úgyhogy menjünk innen. De ezt a ládát, ezt... Tehát kivel kell lefeküdni, hogy ezt én kinyithassam? Sosem tudjuk meg. Jó, pü. Ott van a Marat. Monsieur Marat. Huh? Hey? Who goes there? La Diableuse, je m'attendais. So this is the famous huntress Diana I've heard so much about. Truly, 'tis an honor, madame. Now let me have a look at you. Oh, you're just as they described. An angel of death, descended from the heavens to vanquish the clockwork tyrant. Who depicted me this way, monsieur? Mes compagnons, madame. Chief among them is Monsieur Chaudelot de la Clos. They have observed you dispensing justice all over the city. A most expeditious justice at that, as befits the crimes committed by our good king. What a strange machine you are. Jó, titoktartó mikrobiológus, oké. Gifted with intelligence, clearly, but also with speech and the freedom to do as you please. Cependant,
You are still an automat. Who is your master? It was on the Queen's orders that I came to Paris. The poor thing. To what new level of desperation has her husband's madness driven her? Does she finally intend to leave this kingdom, where she should never have set her dainty little feet? No, monsieur. She means to put an end to her husband's madness. Így van. What, with you? You in what army? That's quite amusing, you must admit. And you, Monsieur Marat. Who is your master? I serve not a master, but a cause. That of the Duc d'Orléans. His cousin the king has no place on that throne, and nor does his wretched dynasty. The Bourbons, along with their wars, their crimes, and their vices, are finished. It's high time their scepter be passed to an enlightened, just monarch. One who is sympathetic to the people's sufferings. But now that I think about it, madame, look at us. We've been standing around chatting like old friends for several minutes, and I still don't know to what I owe the pleasure of your visit. I must go to the Bastille. Igen, be kell mennünk a Bastille-ba. Is imprisoned. Oui. Such a sad fate for a king's lackey. And what do you want with your creator? This man whose blood-stained hands built the army that's currently setting Paris ablaze. What Vaucanson has done, only Vaucanson can undo. Fair enough. Alas, while I come and go as I Így please van. through these tunnels, it is impossible to enter the fortress. Impossible, dites-vous? A sanguinary automat is spreading death and terror in the depths of this quarry. Azt majd At the cost bízd of their rám. lives. My comrades were able to sabotage the floor of the cave to limit its movements. Nevertheless, it stands between you and the tunnel that leads to the Quartier du Temple. And that's the only way to reach the Bastille. Jó, az egyetlen And yet utat that's egy exactly what I intend to automaton do, Monsieur Marat. À votre guise. állja, I shall not úgyhogy attempt to dissuade you. There is one small thing though. vajon mit kell majd I csinálni? had to disable the mobile walkways to protect myself from the automats. But since you managed to come here, I assume you already know a lot about these devices. Indeed. Here. This would allow you to reach the lower tunnels. Ó, még lentebb kell menni? Nagyon jó. Fix the walkway. Nagyon jó. Tudunk-e még veled beszélni valamit? Have you fixed the walkway? I am No. working on it, Monsieur Marat. That's the only way to reach the lower tunnels. The mechanism is on this. Igen, tudunk még vele. The bloody mattress. Who laid on this blood-stained mattress? Oh, it's a strange story. Ugye I ez a suppose you heard melléküldetés. about what happened in Place Dauphine? Indeed. I went there. Well, we took in one of the survivors of the massacre. The only survivor, it seems. Despite his serious injuries, he was particularly talkative. What did he tell you? He kept saying that Lafayette was a traitor in the king's pay. That the Hoppa. flaxen-haired hero had deliberately handed his brand new National Guard over to the automats. What evidence did your guest have? Nothing substantial, unfortunately. It was based on a simple rumor that was circulating in the camp shortly before the Royal Army attacked. It would appear that several volunteers Jó, carried a Pian és yellow Csokis Muffin, cartridge köszi in their szépen, hogy voltál, cartridge és a pouches. támogatásokat is nagyon Most szépen likely köszönöm. a subtle way for the conspirators to recognize each other. The subsequent disaster would tend to confirm this hypothesis. Vous ne croyez pas? These are suspicions. Nothing more. Right you are. Oh, if only I had proof of this conspiracy. Then I'd be able to scutter the ambitions of that cur Lafayette for good. The would-be dictator's plans would be foiled. I must get to the bottom of this urgently. Very Igen, well. ezt elég jó lenne I encourage you kideríteni. to do so. But remember that the Marquis could not have acted alone. If you can't find anything implicating him, look into the members of his staff. Start in Place Dauphine, where those brigands sullied the ground with their boots. Szóval ugye arról volt szó, hogy, hogy ugye találtuk itt az előbb azokat a véres matracokat, cuccokat, és arról kérdeztük ezt a Maratot, és kiderült, hogy befogadtak vagy megmentettek egy csávót, aki megmenekült az egyik harc szintéről, és a csávó ahhoz képest, hogy sebesült volt, meg az egyetlen túlélő volt, elég sok mindent beszélt, és azt mondta, hogy a Lafayette, akit ugye mi megmentettünk, és akivel mi találkoztunk, és az előző streambe
Ugye ő próbált minket meggyőzni arról, hogy neki adjuk oda a nagyon nagy vagyont érő cuccot, hogy ő egy hadsereget állítson fel, de mi Robespierre-nek adtuk ugye a cuccot. Na most, hogy a Lafayette az egy áruló, és hogy igazából a király embere. Nincsen konkrét bizonyíték, de hogy ő bizony áruló, tehát hogy igazából egy beépített ember. És most ennek okán majd nyomoznunk kell, meg is kaptuk a mellékküldetést, hogy az egyik helyszínen a nyomokat kell majd keresnünk. Monsieur Marat, did you take part in an operation that aimed to kidnap the Dauphin and his sister Ez meg a másik mellékküldetés. Me take part in an operation? Nonsense. My only weapon is my pen, and I have sharpened it, believe you me. That said, we did receive some information concerning the children. Unfortunately, I'm sworn to secrecy. If such an operation did indeed take place, Monsieur de Leclos would have been the one behind it. Alas, I fear that he is no longer of this world. There is little doubt that he and his men fell in the galleries. His life on the ground, okay. The quarry, his champions. The quarry. Dites-moi, Monsieur Marat, what exactly are you doing hiding in a quarry? I've made a lot of enemies. In my publications, I have always denounced the corrupt, and those who corrupt them. These vampires who cheat the weak and bleed the nation dry. Chief among them, that crook Lafayette, that Trenz Sabre, a career soldier who thinks he's Caesar, not content to maintain an army of rats. This Blondin has all the Châtelet's judges in his pocket. It seems my prose upset him, as he swore to hunt me down. If I hadn't fled, I'd have been done for, there's no doubt about that. Értem. Who are your compagnons? Patriots who come and go in the quarries throughout the city, under the command of Monsieur Leclos. Alas, there are few left. And I wager that it won't be long before the machines that have taken over our hiding place find Jó, tehát me. a hazafiak az ő hours are numbered. társai. Mais vous-même, have you found any companions for yourself? Members and supporters of the Third Estate have gathered at the Cordelier Convent. Would you be so kind as to name them? In addition to Monsieur de Robespierre, the Comte de Mirabeau is there. Le Flambeau de Provence. An artful chameleon who skillfully dons every colour of the rainbow. The Marquis de Lafayette, Monseigneur de... Say no more. They're just the privileged class celebrating the marriage of cowardice and treason. With adversaries like them, the king is sure to triumph. Oké. Végigbeszélgetem ezeket, ne haragudjatok, tudom, hogy ez nem annyira izgi. A writer whose pen has shaken the old world, but is also an experienced military engineer who has sworn his sword to our common cause, to his great misfortune, it would appear. There is little doubt that he died leading his men through the tunnels. Jó. Szerintem itt ezeket már megkérdeztem, igaz? Jó. Akkor mehetünk tovább, ott van még valami cucc. Jó, ez most nem. Ez micsoda? Pamphlet denouncing Lafayette. Aha, ugye itt az emberekről ír. Ugye ő egy író, azért mondja, hogy ő a tollával harcol, nem pedig karddal. Okés. Akkor itt most meg vagyunk elvileg. Továbbra se tudom szerintem ezt a ládát kinyitni. Van egy olyan gyanú. Jó, azt nem tudjuk kinyitni. Merre tudunk menni? Arra. Find the walkway. Thanks to what I learned from Monsieur Marat, I will use the mobile walkway to reach the lower levels. Lentebb kell mennünk. Viszont! Pillanat. Aha, most már valamit meg kell majd néznünk a La Cité-be, oda szól az egyik mellékküldetésünk. Igen, ez a Glory and Dishonor. To get to the bottom of the Marquis de Lafayette alleged treason, Aegis must search a place Dauphine on the Ile de la Cité. Oké. Egy
fél pillanat, meg közben itt elég fontos infót kaptam. Holnapi nappal kapcsolatban. Csak hogy mikorra kell menni. Változott, természetesen. Jaj. Nem lesz egyszerű ez a holnapi nap. Van egy olyan sanda gyanúm. Csüccsenjünk itt le. Hidratálni tessék. Ja, kösz. Ez úgy. És akkor ezt most meg tudjuk javítani. Oké, és akkor ezt, hogyha most beaktiváljuk, akkor feljön a lift, és lefelé is fogunk tudni menni. Gondolom én. Vagy fölfelé. Azt mondja, hogy go up, vagy go down. Hát, menjünk föl. Aztán még majd lefelé megyünk. Előbb fölnézünk, hogy mizu van odafenn. Nice. Royal Juicy. Oké, itt vagyunk fönt. Na most várjál, ez a fönt, ez ott, ahol a checkpoint volt? Tehát itt már jártunk, nem? Aha. Ez a legeleje a pályának. Tehát, hogy most vissza tudunk menni oda. Most nem tudom, mennyire point of no return lesz. Mi van, hogyha most elmegyünk megnézni a La Cité-nek a részét, ahol a küldetés van. Mert most itt ott van konkrétan a pálya legeleje. Ezzel meg vissza tudunk menni oda lentre. Szerintem legyen az. Jussunk a végére, hogy mennyire áruló ez a izé. Szia, Darth Leia. Ez a Lafayette. Igen. Vagyok. Így. Pillanat közben meg kell néznem valamit. Nem olyan egyszerű itt az élet. Jó, travel. Igen. Jó, és akkor most jöttem egy kis terápiás nyugis streamre. A legjobb helyen vagy, a legjobb helyen. Nagyon jó, konkrétan képzeljétek el, most kaptam az infót, hogy nem dél körülre kell mennünk, hanem reggel 7-re. Kicsit változott. Most, hogy ezt megírták, pedig jött az üzenet, hogy most hívtak, pill. Oké, akkor lehet, hogy mégsem akkorra kell menni. Semmi nem biztos. Ez a holnappal kapcsolatban semmi nem biztos. Lassan az se lesz biztos szerintem, hogy lesz a holnapi meló, de valami biztos lesz. Na jó, azt mondja, hogy hello? Átkutatjuk azt a Daphne cuccot. Oké, egy pillanat, itt nekem csak így át kéne ugrani. Így, mondjuk. Hello, hello, szia, hello. Oh. Alapvetően probléma van. De hőte.
Jó, megvan, nincs gond. Ide jöttünk. Oh, itt a lebegő könyvet, szerintem azt keres. A list of men and volunteers who have enlisted in the National Guard. Colonel Armand, the most senior office, is on the first line. Okay. Examináció. Egy kulcs. Lafayette didn't hand over his army to the king. This must certainly be Colonel Armand. I should keep looking around Place Dauphine. Majd ott vagyunk, jányom. Oké. Okay. Place Dauphine. Ott van még valami cucc. The conspirators' secret sign. There was most certainly a conspiracy. There's no doubt about that. But those involved shared the same fate as the rest of them. I should keep looking around Place Dauphine. Oké, ott van egy láda. Erre használtuk a kulcsot, amit találtunk. És itt van... By all appearances, it's not official. Most likely an underground hiding place that can be entered from the riverbank. I'll try to track down Capitaine Lefebvre. If he and his men withdrew to the Société des Amis des Noirs, he must have gone towards the Châtelet. It would have been a desperate move for certain. I doubt any of them survived the retreat. Jó. Szóval ezt a Capitaine Lefebvre-t kell megkeresnünk. From Captain Lefebvre posted at the headquarters at the Pont au Change. Situation compromised by the automated attacks near the Châtelet. As expected, we shall fall back to the Société des Amis des Noirs. Liberois. Okay. Tehát find the secret headquarter és find Captain akárki. Aha. Duly locked. Without the key, there's no hope of finding out what's inside. Ez mire mondta? A ládára? De hát kinyitottam a ládát, jányom. Milyen drogokat szedsz? Légy szíves, nem szabad, nem. Viva la Garde Nazionale! Jó, nem erre kell jönnünk. Oké. Na most... pillanat. Két helyet is át kell kutatnunk. Az indulás. Jó. Itt le is ülhetnénk, de az túl egyszerű volna. Vissza kell mennünk a túloldalra? De beagadtam! Na jó, eltakarodsz a izébe. Ez mi volt? Ott láttátok, hogy semmit nem mozdult a karakterem így? Ezt nagyon nem értettem, hogy ott mi történik. Hát
Nem azt kellett volna elhasználni, de semmi baj. Ezt akartam nyomni. Aha, és oda kell lemennünk. Át tudok-e itt menni, vagy körbe kell mennünk, mint annak idején? Dologban lesz a meló? Nem. Már nem tudom, hogy mi lesz ezzel, kicsit bosszantó. Tervezethez képest most már nagyon másképp áll a dolog. Na mindegy. Vous ne comprenez pas. Oh jaj. Úgy. Emlékeim szerint itt kellett átmenni. Így. Oké. Ja, most nem tudtuk felugrani, hanem itt le. Igen. Ott van egy aluljáró, vagy hogy hívják, öntett magát ott. Na ne, ez kamu volt, megint vissza. Jó, és akkor itt kell nekünk bemenni, aha! Amúgy, itt ha fölmegyünk, ha jól emlékszem, van egy checkpoint, úgyhogy lehet, hogy azt meg kéne néznünk, és utána visszajönni. Ja, itt van. Itt üljünk le, hogy legyen egy checkpointunk. És akkor jövünk erre lefelé. Robotika. Ajtó a végére, gondolom én. A mozdulat közben fordulások nagyon gonoszak tudnak lenni. Hűha. Stamina. Jó, élünk. Szia Petlansz, hello. 1000 éve, mi újság? Jó, improved grenades. Nincsenek itt a droidikák, amiket mi keresünk. Oh. Ne vegyél észre. Eltört a karod? Hát jobbulást kívánunk. Az durva cucc. Szerintem jó felé jövök, igaz? Igen. Oké. Azért azt hittem, hogy elnyelte a föld a lootot.
Azért egy Noble Spirit az mindig jól jön, mert az elég sok szólt ad, vagy milyen van Spiritet, itt ugye Spiritnek hívjuk inkább. Ó, hogy a pókos mindenedet. Áú. Ez mi volt? Ez mi volt? Könyörgöm, az ilyen össze... Na ne! Oké, na akkor most megnyugodjunk. Na így gondoltam én is, hogy ők meghalnak. Jó. Loot. Nem így. Tehát föl kell menni, és le kell esni, és úgy közben. Majdnem. Mondtam, hogy így kell. Amit mondtam, megmondtam. Jó. Ott szembe van loot. És ha erre jövünk? Ez a check, vagy ez shortcut vissza a legelejére. Oké. Azt azért kinyitjuk, ha már erre járunk. Égis. Ez mi volt? Jányom, megfejelted a izét? Oszlopot? Vagy mi az Isten? Pallót? Jó, arra nem tudok menni. Arra nem tudok menni. Erre viszont tudok menni, és van... I should follow Capitaine Lefebvre's footsteps. He and his men withdrew to the Société des Amis de Noir. They must have gone towards the Châtelet. I doubt they survived their retreat. Oké, a másik, ennek a melléküldetésnek ugye van egy másik része. Azon kell tovább mennünk, hogy tudjunk egy kódot, amivel ott be tudunk menni azon az ajtón. Úgyhogy most a mellékületés másik részén indulunk el. Vagy része felé kell mennünk, hogy megtaláljuk a kódot. Az pedig... Find Captain Lefebvre, az kell nekünk. Az erre van. Robotika. Itt kéne fölmenni. Szerintem nem, de aztán ki tudja. Itt ugye volt egy ilyen terem, de emlékeim szerint ez ennyi. Nem ez lesz a mi útunk, nem ez lesz, hanem ott ki. Mellé! Na és akkor itt fel a lépcsőn, és ezt tévesztett meg engem, azt hittem, hogy föl kell menni, de nem. Ott van. Aha. They died just steps from their goal. És itt van az examináció. Azt mondja, hogy What does that mean? You are ordered to do everything in your power to stop the advance of enemy troops at the if necessary sabotage the system that opens the door. York. Aha, York lesz az egyik. Tudsz, nem? Vagy azt kell majd beírnunk. Vagy az lesz a jelszó, az, hogy York. Gondolom én. Akkor vissza.
Csak tippelek ezzel a Yorkkal, de gondolom, hogy ebből a levélből már meg lesz a nyom. Vagy hát én azt mondanám, hogy az lesz a jelszó, azt kell beírnia ott. Na most kiderül. Na most kiderül. Good. Unagi. The lock opened. Unagi. Megvan. Oké, és akkor ez a headquarter. The headquarters. This place must be studied Nem értettük a végét, de semmi baj. The signature of the Marquis de Lafayette. So the rumors were true. The Garde Nationale wasn't formed spontaneously. All of this was carefully orchestrated. Marquis de Lafayette explained himself. Na várjál. Jaj, most... Jó. Manifesto of Henry V. Oké, ez elég big loot volt ott. So, an arrest order to all officers. I insist yet again on the necessity of putting a stop of the actions of citizen Marat, who continues to evade justice. No matter how successful our military actions are, we will be unable to restore public peace as long as this troublemaker remains free to sow the seed of discord. Aha. Lafayette-nek a parancsa, hogy letartóztassák a Maretet, ugye az írót. The text of an oath. Follow him at all costs to ensure that his military and political evaded Milyen jó, hogy nem neki adtuk a cuccot. Milyen jó, hogy nem neki adtuk. Gyanús volt nekem az a csávó. A stílus olyan pökhendi volt, olyan volt, hogy éreztem, hogy nem szabad neki adni a tokent, amit találtunk ugye a király széfébe. Jó, és itt pedig egy will, formal bighorn és formal doublet. Jó, a will az egy fegyver? Yes. Oké. Discobulus will. Aha, ez egy B-power, az nice. Az nice, és a ruhadarab pedig, amit találtunk, az nem tudom melyik volt. Az nem tudom melyik volt, de találtunk ruhadarabot is. Jó! Utólag már nyilvánvaló, hogy ő volt a köpönyek forgató? Hát jó, hát utólag mindig okos az ember. Minden esetre most, ha minden igaz, akkor igen, a Luxemburghoz kell mennünk szembesíteni a dolgokat Mr. Lafayette-et a hülyeségével, és most akkor egy ilyen carriage tokent ezt elhasználunk, hogy gyorsan a carriage-hez jussunk, és akkor travel Luxemburg, yes, yes. Marquis de Lafayette, a köpönyek forgató, az áruló, a mocsadék, a mocsoláda. Hasonló neveket tessék elképzelni őre. Hűha, hűha és hűha. Oké, itt föl. Hé, bunkó! Beszédünk van veled. Rájöttünk, hogy te kevered a szalámit. Ő az. Ő az. Na figyelj ide. I'm listening. Ja, Hirks. Monsieur le Marquis, there is a most unfortunate rumor about you going round. Oh, just one, is that? You are accused of having delivered the troops who had gathered in the Place Dauphine over to the king. Calumny. This is nothing less than vile slander. Save your breath, General. The rumor is true. I can prove it. There's no point in trying to defend yourself.
I know that you raised the National Guard for the sole purpose of taking command of it. There was nothing spontaneous about the uprising. Do you have any evidence to support your accusations? I do. I have the manifesto. Bon sang. Bukta? Bukta? The plot. Why resort to this manipulation? You must understand. What I have done, I did for the good of the kingdom. I wanted to stop this massacre while protecting the Queen and the Dauphin. In the name of the people, Aegis. But an actual uprising of the people would have inevitably led to disaster. Only professional soldiers could organize and lead the resistance. Hát persze, hát persze. Who were your accomplices? My brothers in arms, the brave men of the Régiment de Saintonge, veterans of the American War, men who at the Battle of Yorktown brought an empire to its knees. Alas, we gravely underestimated the enemy's forces. We thought we would face an infantry supported by a handful of machines, but an entire army of automats. It was unthinkable. Oké, hát akikkel Amerikába harcolt, azok voltak a társai. Some accuse you of harboring a lust for power. The circumstances were to your advantage. These aspersions are all too familiar to me. But tell me, if I wanted the crown for myself, why did I not take it when I returned from America? When I had seasoned troops at my command and the people sang my praises with one voice? No, that makes no sense. Though I readily admit that I do believe I am worthy of fulfilling an important role for the Queen after her son is crowned. Lieutenant General of the Kingdom, for example. Or even, if circumstance requires, the Regent. A régens akar lenni. Hát szerintem örülj, hogy nem koporsóba leszel ezek után. However, this truth, if it were made public, would play right into my enemy's hands. So I ask you not to reveal anything I've just told you, and to give me the manifesto. Hát, no. No, General. No. You'll forgive me for choosing to hold on to it. In that case, my fate remains in your hands. Can you at least tell me where my detractor is hiding? The one who is spreading these charming rumors about me. I cannot tell you anything, General. Semmit nem mondunk. No matter. I will not let this serpent continue to vilify me. I shall get redress for these aspersions in the end. Do as you wish, General de Lafayette. Kapta. Goodbye, Monsieur le Marquis. Nagyon jó. És akkor most vissza kell mennünk Marathoz, pont oda, ahonnan jöttünk ugye a stream egy pár perccel ezelőtt, 20 perccel ezelőtt, mert hogy neki kell Maratnak jelentenünk, úgyhogy jók vagyunk. Királyságosságosság. Várj, még itt van valami, amit csinálnunk kell. Ja, kimenni az ajtón. Monsieur Marat. Itt van a Marat. I'm surprised to find you here. Igen. Did you follow me? Didn't you know? The Duke's allies are always impeccably informed. Some even say that we have eyes and ears everywhere. What do you want from me? To tell you the truth, I can't wait to hear what you've discovered about the matter at hand. And I was afraid you might leave me in the lurch. You can never be too cautious these days. That's why I decided it would be better for me to come to you. Reveal the conspiracy. You were right. Lafayette was behind this purportedly popular uprising. I got him at last. But he had no intention of handing his men over to the king. His goal was to raise an army and command the troops himself. It doesn't matter. These troops would have allowed him to crush the patriots and set himself up as a dictator. He lied to the people. He lied to the Assemblée Nationale. His time has come. All I need is for you to give me the proof of his treason. Nem, én azt megtartom. I have no proof, monsieur. You will have to be satisfied with my word. Your word? What good is your word to me? Do you think I can convince people by repeating baseless accusations? Believe me, I have lehet, hogy oda kellett volna mégis neki adni, de mindegy. No, it's useless. I must admit defeat. We will have either the king or Lafayette, one despot or another. In either case, my fate is sealed. Jaj, de ezt lehet, oda kellett volna adni neki. And I will abandon my beloved people to their doom.
I have no other choice. Jó, mondjuk ő se volt sokkal szimpatikusabb. Glory and Dishonor. Jó. Ettől függetlenül vége a mellékküldetésnek. Csak gondolom erre kaptunk volna mondjuk egy achievementet, hogyha valamelyik oldalra döntünk. Ez a Marat se volt sokkal szimpébb, az ő meglátásmódja sem volt sokkal helyesebb, mint mondjuk, tehát ő is nem akarta elfogadni azt, hogy miért csinált, vagy megelégedni azzal, hogy oké, a Lafayette az bevallott dolgot, de nem az volt a célja, hogy micsoda, mi legyen. Egyik opció jobb, mint a másik. Igen. Na, minden esetre megyünk szépen tovább, és irány lefelé ott a lifttel, mert hogy arra kell tovább mennünk, és most nincsen más irány, amit követnünk kell, vagy követnünk lehet, úgyhogy oda megyünk szépen. Itt egy kis stamina utánbótlás, stamina, hopp. Így, és akkor befutok oda a lifthez, és akkor let's go down. Mi kettőt megyünk majd lefelé, mert az egyet, ha megyünk, az a középső szint, ahol a Marat volt. Itt. Amúgy ott van a checkpointos rész, de gondolom lent is lesz, úgyhogy megyünk még egyet le. Endgame? Nem hiszem még. Még túl sok mellékküldetésünk van, meg ilyesmi. Ahhoz, hogy endgame legyen. De nem tudom, hogy mennyi van amúgy a játékból hátra. Fogalmam se nincsen. Jó, itt nem tudok menni. Itt nem tudok menni, arra nem tudok menni, föl nem tudok menni, tehát az ajtót kell berúgni ott, amit láttam. Hello! Jó, még inkább lejöttünk a bányákba, ez nagyon jó, ez biztos jó lesz. Ups! Loot? Ennyi mindent széttörtünk és nincs ott loot. Tudtam, hogy lesz ott valami. Kapszula. Az is jó. Szavasz. Ő is azt mondta, hogy szavasz. Jó, meghalt. Hová süllyedtél? Én? Hát a legmélyebb bugyraival ennek a helynek. Hát csinálj! Ó, ott van valami loot. Ó jaj, kicsit sok mindenkit sikerült beaktiválnom szerintem. Na jó, semmit nem látni, hát ez így nagyon nem okés. Ez a fújkodó rohadt idegesítő. Jó, most már nem. Jó. Hát ez egy kicsit izgibb volt, mint én azt szeretem, de megvan. Aha. Jó. Jó. Nem erre. Hanem erre. Oké. De várjátok, kicsit eltévedtem. Hogy honnan jöttem. Ja, azt akartam fölvenni, igen. Csak ugye itt közben rám támadtak. Aljas módon. Ezekre a fénypontokra meg azt hittem, hogy loot, de nem. Jó, kanyar. Itt nincs semmi.
Itt van egy robotika. Ezt meg kéne rúgni silent módba. Ó, persze! Na jó, na ne! Jó, az legalább bántja a kicsit is. Ouch! Azt kaptam. Megint kaptam. Hűha! Ez huncut volt. Jó, és akkor most... Ott egy láda. Lejárt közben a heal. Aha. Ez az egyik setnek a darabjai, amiből már a másik 2 része megvan. Inni. Frost Grenade. És oda át kell ugrani, gondolom én. Így. De lehet, hogy ez csak így a... Eskü, hogy ott aludt, látom. Mondtam, hogy ott van. Riuf! Hello, hello, és nagyon-nagyon szépen köszönöm a 19. hónapot. Hát hello, bello, mi a helyzet? 1000 éve? Na jó, nem, nyilván nem, de... Üdv! Pörögjenek a hype-ok közben Riufnak. Mi a helyzet? Ó. Oh. Itt így csúsz, lecsúsz? Hát jó. A mélység. Jó. Én is megpörgetem a hype-okat, gyerünk, chat! Éledés! Jó. Jó. És akkor arra felé mi vagyon? Robotikák. Az a robotika kapta. Másiknak meg megint csak rohadt sok HP-ja van. Ja Istenem, melyik volt az? Hát a Jézusom, csirkefarhet, technokoros csirkefarhet. Hát mi ez a 100-as csír? Hát köszönöm szépen a szupportációt. Atya ég. Hát megint hajtunk itt a turbóvonatra, gyerekek. Hogyan lehetséges, hogy életben van ez? Meghalt. Köszönöm szépen, technokoros csirkefarhet, még egyszer a 100-as csírt. Jó, meghót. Összecsomagoltuk a bádog robotot. Láda. Azt mondja, melyik volt az. Tüzes pisztoly. Oké. És akkor most, ugye? Aha. Whee! Hopp. Ide? Vagy oda át kellett volna ugrani bentre? De ott van a loot a túloldalon. Júj. De most erről nem volt szó, hogy itt ilyen platformingozási is lesz. Erről én nem kaptam megjegyzést a fejlesztők részéről. Nem küldtek e-mailt.
De nem áll, hogy ott nem tudsz felmenni, azért mondom, jányom, mert lett volna baj. Jó. És akkor ott ezen menjek itt be. Vajon? Jól vagy, Timi? Mi a helyzet? Ó. Ó. Egy kentaur. Aha. Akartam mondani, hogy némileg lehetőséget érzek egy boss fightra, de nem gondoltam, hogy ezt ennyire komolyan kell venni. Nincs, ami nem, most már van. Ajajajajajajajaj, lerúgja a lócát. Mindjárt megvan a stun. Azaz. Bepörög. Elmegy. Ajjajajajaj, pofon volt a jusson. Nagyon tüzes. Az anyás, úristen itt neki. Az gond. Ég az égi szég, el ne aludj még. Haló? Nem, azt ezt nyomt, hülye. Mit művelt a staminámmal, azt látjuk? Basszus. Azt a rohadt életben, de nem tudok mozogni, Móni. Ouch! Az nem jó. Hát ez hülye. Ott van! De hogy nyírtam még ezt ki? Kapta. Hashtag first try. Hashtag first try. Countering modul. Okay.